Egy téma, három vendéggel, 50 percben ez a mai téma. Jó estét kívánok! Azok a kormánnyal szemben kritikus, akár választók, akár politikusok, akik esetleg azt gondolták volna, hogy majd az amerikai nagykövetség fogja elvégezni azt a politikai munkát, amit az ellenzéknek kéne, és majd jó, megbuktatja az Orbán kormányt, vagy legalábbis valami nagyon jelentős szankcióval fogja sújtani, azoknak csalódniuk kellett. David Pressman sajtótájékoztatót tartott, amely diplomáciai körökben viszonylag szokatlan, és már rebesgették napok óta egyébként a mi kollégáink is itt a tévében. Hetek óta már beszélnek arról, hogy valamilyen szankciók készülnek Magyarországgal vagy magyar tisztviselőkkel szemben. Kormányzati köröket ezek a szankciós intézkedések jelen pillanatban legalábbis úgy tudjuk, hogy nem érintenek az orosz anya intézménnyel rendelkező nemzetközi beruházási bank, amely magyar székhelyen működik, annak a magyar alelnökét. Azt kitiltották az Egyesült Államokból, és egyelőre ennyit tudunk róla, hogy még esetleg mire készülnek az amerikaiak, azt nem David Pressmannek a sajtótájékoztatóján. Természetesen volt udvarias diplomáciai megjegyzés is arról, hogy Magyarország erős és fontos szövetséges itt a térségben, és természetesen voltak kormányzati reakciók is. Ezzel összefügg talán az, hogy elindult egy plakátkampány is, amely azt tartalmazza, hogy egyrészt 56 Magyarország, másrészt pedig most Ukrajna, a kettő közé kiírva az, hogy ruszkik haza, a plakátnak a másik oldalán pedig az áll, hogy akkor lesz vége a háborúnak, hogyha az oroszok hazamennek. A magyar kormány szerint ez háborúpárti propaganda. Hát majd megnézzük egyébként, hogy magyar kormányzati tisztségviselők, vagy éppensége maga az államfő mit mondott azzal kapcsolatban, hogy az oroszoknak hol volna a helye. Ezekről is fogunk majd beszélgetni Rostaványi Andrással, a Népszava külpolitikai újságírójával, Harangozó Tamással, az MSZP országgyűlési képviselőivel és Pék Szabolccsal, az iránytű intézet elemzőivel. Uraim, már előre köszönöm a mai beszélgetést. És hogyha már David Pressmant említettük, akkor nézzük is a sajtótájékoztatójáról készült összefoglalót. Nikolaj Koszovot, Georgi Potapovot, illetve Laszlócki Imrét. Rendkívüli sajtótájékoztatóján jelentette be David Pressman, amerikai nagykövet, hogy az Egyesült Államok több mint 50 intézményre és személyre vett ki szankciókat. Közöttük található a budapesti székhelyű Nemzetközi Beruházási Bank. Ennek a Kreml által finanszírozott platformok a jelenléten Magyarországon ez veszélyt jelent mind az európai szomszédokra, mind pedig a NATO szövetségesekre. David Pressman hangsúlyozta, azóta, hogy 2019-ben a bank Moszkvából Budapestre tette át székhelyét, az Egyesült Államok többször jelezte aggodalmát Magyarország felé. A nagykövet arról is beszélt, hogy aggodalommal töltik el a magyar kormányzat mély és erős kapcsolatai Oroszországgal. Ugyanakkor hozzátette, az Egyesült Államok NATO tagként elkötelezett amellett, hogy szoros kapcsolatot ápoljon Magyarországgal. Mennyire számít ez erős jelzésnek az Amerikai Egyesült Államok részéről, mert a magyarországi kommentárokban, főleg a kormányzattal kritikus orgánumoknak a felületein több olyan megjegyzés is elhangzott az elmúlt napokban, amelyek alapján még keményebb fellépésre lehetett volna számítani. Szóval így a nagyságrendjét, hogyha érzékelni akarjuk ennek a mai sajtótájékoztatónak, akkor hova helyezzük-e? Én úgy gondolom, hogy nem túl erős, tehát azért a ember arra számítottam, milyen felhajtás volt körülötte, hogy ennél valami erősebb bejelentés lesz, tehát akár ugye gondoljunk vissza a Vida Ildikónak ugye a 2014-es kitiltására, én valami ehhez hasonlót... Ugye akkor adóhatósági elnök volt, csak mondom a fiatalabbaknak, akik akkor születtek. Igen, ő volt az adóhatóság elnöke, és akkor ugye később 2015-ben lemondott, de gyakorlatilag ez nem hiszem, hogy úgy érdemben nagyon megérinti a NER-t, hogy a Kémbanknak ugye a magyar alelnökét szankciós listára teszik, sőt ugye paradox módon még erősítheti is ezt az amerika ellenes narratívát, tehát ugye láthattuk a kormányzati kommunikációkat, ugye gyakorlatilag a miniszterelnök már megelőlegezte, hogy ne akarjanak minket az amerikaiak belesodorni a háborúba, a Dajcs Tamás már ugye Présemberről beszélt, és a Magyarország kormánya oldalon pedig azt írták, hogy ne akarjanak minket belepréselni a háborúba, tehát még egy ilyen szóviccet is megengedtek maguknak. Tehát ez még inkább erősíti ezt a narratívát, hogy Orbán Viktor ugye szabadságharcol, és minket a nyugat támad, és ugye ezek a lépések még inkább ezt erősíthetik. Én azt mondanám, hogy maga a felhajtás is üzenetértékű volt, tehát napokig találgatta a magyar sajtó, a kormány sajtó, meg a kormány kritikus sajtó egyaránt, hogy mivel készül az Egyesült Államok, és az, hogy viszonylag, hát ahogyan fogalmaztál, csalódáskeltő volt bizonyos emberek számára, az nem jelenti azt, hogy nem volt ez egy figyelmeztetés az Orbán kormány számára. Pressman maga is hangsúlyozta, hogy
azt szeretnék, hogy az Orbán kormány változtasson irányt, tehát hogy javuljanak a kapcsolatok, ne Oroszország kegyeit keresse, és ezt akarta kifejezni. Nyilván, mint diplomata, nem fog rögtön kormányt buktatni, finom jelzésekkel operál, és ez most egy újabb finom jelzés volt, adott esetben ezt még fokozhatja. Általában a nagyköveti szerepnek mi az elsődleges ismérve? Az, hogy az őt küldő országnak az érdekeit képviseli a fogadó országban, és azokat próbálja érvényre juttatni, vagy pedig elfogadja, hogy az az ország, ahol éppen őt helyezték, az működik úgy, ahogy működik, és ő a hivatalos kapcsolat a saját kormánya és a, ha úgy tetszik, vendéglátó ország között, és ennyi. Nyilván mind a kettő. Egy normális, jó nagykövet esetében, de mégiscsak valamelyik ország nagykövete. Tehát ő itt az ő kormányát és az ő országát képviseli. Nem véletlenül sajtótájékoztatón hivatalos formában is közölte azt, amit a kormánya otthon néhány óra eltolódással, ugye magán a kormányzati honlapokon, meg egyéb nyilvános fórumokon is már az 50-es listát nyilvánosságra hozta. Egy jó nagykövet nyilvánvalóan igyekszik megérteni azt az országot, ahol van, és egy fogadó ország számára is jó nagykövet, és ezért érdemes egyébként személyesen is jó kapcsolat ápolni szerintem minden nagykövettel, az egy nagyon jó nagykövete tud lenni a fogadó országnak is odahaza, ha ezt az országot érti, szereti, és lobbizik akár a saját kormányánál ezért az országért. Hát ez az utóbbit a jelen pillanatban ugye kevésbé tudjuk elképzelni. Azért egy mondatot magáról a témáról hadd mondjak én is a felvezető első kérdést. Mi lenne, ha nem látnánk bele többet, mint ami, azt viszont belelátnánk ami? Tehát semmi köze David Pressmannek a magyar kormányhoz, a NER-hez, a politikai berendezkedéshez, az ellenzékhez, vagy a kormányhoz politikailag. Az Egyesült Államok a NATO vezető katonai ereje, azt hiszem, hogy ezt senki nem kérdőjelezi meg, és jelen pillanatban azt tették, hogy egy NATO szövetséges tagállam területén évek óta nyíltan kritizált, és nem egyszer nyíltan, és ahogy elhangzott, valószínűleg a színfalak magot ennél sokkal komolyabban jelzett, akár titkosszolgálati csatornákon jelzett, orosz bankot, amelyik sokak szerint fedő kémtevékenységet szolgál az Orosz Föderációnak, ezzel a bankkal szemben lépést tett a NATO vezető katonai ereje a saját eszközeivel. Biztonsági kérdés, nem politikai, biztonsági kérdés. Az egy jó kérdés, hogy Magyarország saját magától eddig miért nem lépett semmit. És azért mondom, hogy ne értékeljük túl, mert aki itt most nem tudom mi, a felvezetőben elhangzott, hogy volt, akik azt várták, hogy az Egyesült Államokat majd megoldja a belső politikai kérdéseket, nem, ezt majd a politika megoldja itthon, ha tudja. Nem ez a dolga. De arra a kérdésre szerintem fontos rávilágítani, hogy biztonsági kockázatot jelent ez a bank. És ezen keresztül biztonsági kockázatot jelent hazánk jelen pillanatban a NATO-n és az Európai Unión belül. Ez utóbbi viszont óriási probléma. Beszéljünk egy szót talán arról, aki nem tudja pontosan, hogy ez a Nemzetközi Beruházási Bank mit jelent. Ennek a neve így egyébként jó hangzik, így passzol az európai kultúrkörbe, vagy a nyugati kultúrkörbe. De azért arról van szó, hogy olyan bankról egyrészt ennek Magyarország is részben tulajdonos, a több más keletkező közép-európai ország is tulajdonosa volt, a háború kitörése után kiléptek belőle. Az oroszok azok benne maradtak, úgy hírlik, hogy a bank lényegében egyébként csődben van. A lényeg, hogy az Európai Unió területén bármilyen fajta pénzügyi tevékenységet végezhet ez a bank, Moszkvából költözött Budapestre a székhelye, és a tisztségviselői, az orosz tisztségviselői is, azok diplomáciai mentességet élveznek akkor, amikor ki és beutaznak, sőt a banknak a tevékenységét a magyarországi hatóságok sem ellenőrizhetik. Ezért mondják azt sokan, hogy az orosz befolyás kiépítésének egy fontos bázisa lehet, és a háború kitörése óta egy másik jelentős körülmény az, hogy az orosz nagykövetségnek a létszáma, az itt állomásozó diplomatáknak a létszáma, akik tudjuk egyébként, hogy általában FSB-sek, vagy legalábbis egy jelentős részük, az a duplájára nőtt addig, amíg egyébként orosz miatt számos diplomatát utasítottak ki a szomszédos országok. Ez milyen optikában helyez el bennünket? Én még megemlíteném, érdekes, hogy beszéljünk arról a személyről, hogy a magyar érintettségű ember, akit az Laszocki Imre, akit kitiltottak, ő 61-ben született és Moszkvában diplomázott a 80-as évek végén nemzetközi kapcsolatok szakon, tehát azért
feltételezhető, hát nyilván perre nem akarok menni emiatt, de hogy aki nemzetközi kapcsolatokon... És mi se úgy, hogy óvatosan fogalmazunk az ATV-re. Moszkvába szerez vörös diplomát, valamilyen szolgálati érintettség akár felmerülhet, és ugye később Kazasztánban, Kirgizisztánban, itt-ott, és hát nyilván ugye ebbe a bizalmi pozícióba, mint magyarországi alelnök jelelhetett meg. Illetve hát, amit a szerkesztő úr is említett, hogy gyakorlatilag a magyar joghatóság alól, tehát ez szerintem egy jogi nonsens, hogy teljes mentességet kapott, gyakorlatilag a magyar hatóság nem járhat ezzel a bankkal szemben, illetve a bankárok diplomáciai mentességet kapnak, tehát szabadon jöhetnek, mehetnek, ami abszolút szintén egy jogi nonsens, egy átlagos bankárnak nem tudom erre miért van szüksége. És még annyit tennék hozzá, hogy Magyarország maradt az egyetlen az Európai Uniós partnerek közül, aki még ebben részt vesz, vagy részvényes. Egyébként olyan nagyon komoly országok vannak benne, mint Kuba, Mongólia és Vietnám, de például az uniós partnereink, akár a bolgárok, akár a románok, akár a csehek és a szlovákok ebből az egész történetből már kiugrottak, hát itt is talán mi vagyunk az utolsó csatlós ebben a bankban. Illetve bocsánat, még annyi, hogy Gulyás Gergely arról beszélt februárban, hogy nem tudta megmondani, hogy menthető-e a bank, mert nyilván ugye a nemzetközi szankciók, az Oroszország elleni szankciók is keményen érintik ezt a bankot. Nézzük meg, hogy milyen reakciók érkeztek az amerikai nagykövet sajtótájékoztatójára. A Momentum jelzésként értékeli az amerikai nagykövet bejelentését. A magyar kormány egy olyan pályára lépett rá, ami orosz barát, ukrán ellenes, a teljes egészében Kína felé próbál meg elköteleződni a nyugati beruházásokkal szemben. Az MSZP szégyennek tartja, hogy egy magyar, a Nemzetközi Befektetési Bank alelnöke is rákerült az amerikai szankciós listára. Mi már annak idején mondtuk, hogy ez az orosz bank, amelyben most már csak Magyarország az egyetlen EU-s tagállam tulajdonos, ez egy trójai faló. Az LMP szerint nem véletlen, hogy David Pressman éppen a belorusz külügyminiszter budapesti látogatására időzítette a bejelentését. Nekünk nem azért kell kilépni, vagy kellene kilépni a Nemzetközi Beruházási Bankból, mert az amerikaiak ezt kérték, hanem azért, mert ez diktálja a józan ész, és ez a bank egy nemzetbiztonsági kockázat. Tetlák Őrs arra is felhívta a figyelmet, hogy a háború kitörése óta a magyar külügyminiszter 4-szer járt Moszkvában, és a legutóbbi energiavásárlással a kormány megint úgymond hűséges küttet, hogy továbbra is hajlandó finanszírozni az orosz agressziót. Félreértik-e Magyarországot akkor, amikor az Európai Uniós intézményekben megszavazzuk azokat a szankciókat, amelyek igenis és ártanak Oroszországnak, erről már egészen biztosan tudunk, vagy például, nem tudom, tudják-e, hol van a térképen Mali, nézzék majd meg, meg egy kicsit a hírekbe kutassanak utána, hogy ott éppenséggel fegyveres konfliktus van. Tehát egyrészt a Mali misszióban is katonai erővel részt vesz Magyarország, vagy korábbi az iraki koalíciós misszióban is részt vett Magyarország, úgyhogy ezek ráadásul nem is NATO missziók voltak, hanem egész egyszerűen csak a bajtársiasság vagy a partnerség okán ezekhez csatlakoztunk. Tehát magyar katonák igenis voltak, vannak külföldön, mégpedig háborús zónákban, éppenséggel adott esetben francia vagy máskor amerikai vezetés alatt. Szóval úgy is kinézhet a dolog, hogy mi igenis és jó szövetségesek és partnerek vagyunk. Ugyanakkor a kormány retorikája nem ezt bizonyítja, tehát hogy hiába mondta Orbán Viktor évekkel ezelőtt, hogy a tetteit és nem a szavait kell nézni, ugyanakkor az, hogy ilyen amerikai ellenes retorika megy a kormány szócsövekből, a kormányzati szereplők részéről, ezt nagyon nehezen viselik szerintem az Egyesült Államokban, hiszen ez adott esetben akár a közeljövőbe is meghatározhatja Magyarország orientációját. Abba a körben kell elhelyezni az amerikai ellenes megnyilvánulásokat, amit a háború jelöl ki számunkra, ahol tudjuk, hogy a retorika is, az információ és a dezinformáció is a hadviselésnek egyfajta része, és az ezen eszközöknek a használata az valamilyen pozíciót is kijelöl. Én szerintem nagyon fontos, hogy pontosan lássuk az Orbán kormány motivációját. Az Orbán kormány egyetlen és szent motivációja, ez a hatalom megtartása. És mindent ennek rendel alá. Ma az Orbán kormány által néhány éve elfogadott nemzeti biztonsági stratégia, illetve nemzeti katonai stratégiánk első mondatai között szerepel. Két pilléren alapszik Magyarország biztonsága, egy erős nemzeti haderőn, ezen azért még kell dolgoznunk, lássuk be, és a kollektív biztonságunkon, amit a NATO, az úgynevezett ötös cikkely, amiről itt sokat beszélünk, alapszik. Ezt mondja az Orbán kormány.
Ennek a NATO-nak a legnagyobb katonai ereje nagyjából akkora erővel bír, mint a világ összes többi országa, már ha a GDP vagy a költés arányos hadsereget nézzük, mint mindenki más az egész földbolygón. Most ezzel a kormánnyal szemben a magyar nemzet érdekében a magyar kormány egy háborús időszakban nem kötegethetne. Ugye ez józan paraszti észsel belátható. Miért kötekszik? Azért kötekszik, mert egy olyan politikai, demokrata párti vezetése van az Egyesült Államoknak, ami nem kedves Orbán Viktornak, és amelyik merészeli szóvá tenni, hogy Magyarországon a jogállam, a demokrácia, a szabadságjogok nincsenek rendben, és egy ezen a szövetségesi rendszeren belül pedig ezeknek rendbe kell lenni. Ennyi az oka, csak azt merészelem ezzel elmondani mindenkinek, hogy értse, hogy ez, amit az Orbán kormány az USA-val szembeni retorikában, és most már szervezett ellene hangolással csinál itt Magyarországon, ez konkrétan a saját maga által leírt nemzetbiztonsági stratégiának is ellentétes, ez csak a politikai érdekei és a hatalom megtartása tekintetében fontos az Orbán kormánynak. A műsor következő részében beszélünk majd arról, hogy miért háború ellenesek azok a plakátok, amelyek azt kommunikálják, hogy az oroszok menjenek haza és fejeződjön be a háború. Megpróbálunk erre az ellentmondásra valamilyen fajta feloldást találni. Néhány perc szünet és jövünk vissza, maradjanak.